Sziasztok, hogy egy újabb videóban. Azért volt bezárva az a kis Saltábordi utca, mert ott felújították azt a részt, és most itt a Szent Imre tér buszpályaudvar előtti park, ott felújították. Itt van ilyen parkoló, én még most vagyok itt először, mert nem szoktam nagyon gyakran menni a Szent Imre térre. És ja, itt van egy új parkoló. Itt vannak ilyen biciklis terület, és akkor ide építettek füvet, és ott egy csepeltábla. Aha. Ezt jól megcsinálták. Ez ilyen lámpa. Olyan, mint egy lámpa. Vasmentő, de igen, itt vannak ilyenek. Most egy kicsit csepp esik, de az nem baj. Itt a csepeltábla, és mögötte itt képek vannak, Csepelről gondolom. Igen. És akkor ott meg itt van a buszpályaudvar, és ja. Ezért akkor ebből a videóban annyi volt. Még néztek utoljára, és akkor sziasztok!